Sziasztok! Megérkezett a egyedi boilim, ami ilyen kukoricás, ízesítésű enyhe banánaromával, illetve egy ilyen csilis Szent János kenyeres golyók, vagy mutatom őket közelebbről is. Na, ez lenne a kukoricás, ilyen naturális barna színe van neki, rendkívül magas szénhidrát tartalmú csali. Végtelen egyszerű egyébként, tehát maga az összetevő is elég ilyen naturálisabb. Későbbiekben majd lesz róla tesztvideó is. Szia! Tudtad, hogy a Sensation Baits bojlik és bojli alapanyagok gyártásával foglalkozik, sőt te megálmodod, milyen bojlit szeretnél és mi legyártjuk neked. Keresd fel a weboldalunkat, a sensationbaits.hu oldalt, és ne felejtsd el megosztani ezt a videót és rakd a kedvencek közé. Köszönjük neked! Ricsi, folytathatod a bojli bemutatását. Na, ez pedig a csilis Szent János kenyeres, ez is ilyen barna árnyaltú, viszont sokkal, de sokkal sötétebb a Szent János kenyér liszt miatt. Itt van a csilinek az átütő szaga, az nagyon kiérződik belőle. Ez inkább egy ilyen szelektívebb golyó lesz majd. De hát a tesztek majd eldöntik, hogy mennyire működik, illetve kell-e majd változtatás ezeken a golyókon.